Hogy lehet valamit túltolni? Azt figyeld. Azt figyeld. Mozog a légterelő. Nem tudok róla adatot, de biztos vagyok benne, hogy 200-nál mondjuk 60 dekával nagyobb leszorító erőd lesz. Nem tudom elképzelni, hogy ez azon kívül, hogy széles lesz, és hogyha takarsz és letörik, akkor baromi sokba kerül, azon kívül ez jó lehet valamire. Bár lehet, hogy nem is az európai piacra van, mert ahogy én észreveszem autókban is, meg minden, inkább az ázsiai piacokon szeretik ezt a sok bizbasz, fiszfasz. Ugyanezt mondjuk egy GS-nél is. Nem tudom elképzelni, hogy ezt valaki ne lássa soknak.